Hello, sziasztok! 1001 éve, hogy nem csináltam videót, de hát néha közbeszól az élet. Viszont most itt vagyok, és nézzük meg, hogy mi lesz a széllel, ami folyamatosan fúj napok óta, mióta videózni akarok, szóval izgi témával érkezek, ami kétharmad részt öncélú, egyharmad részt szerintem élvezetes is, ugyanis elkezdtem komolyan venni a könyvírásomat. Yay! És azt vettem észre, hogy igen, nyögvenyelősen megy nekem ez az írás dolog. Nincs benne rendszer. Szóval azt találtam ki, megnézem, hogy bizonyos befutott, elismert, sikeres, csodásan író, csodásan alkotó írók és művészek milyen kreatív rutin szerint tették meg, amit megtettek, és hogyan tudtak úgy alkotni, hogy abban volt valamiféle kimenetel, gyümölcs, valami vége lett, valahogy megtörtént, valahogy befejezték. Ennek szeretnék utána járni. Szóval az egyik első író, akit kinéztem, és akit nagyon-nagyon szeretek, és nagyon szeretem a műveit, és találtam róla forrás, hogy milyen volt az írói rutinja, Ernest Hemingway lesz. Szeretem azt a fajta nyerséget és lényegre törést, amivel ő ír. Hemingway 1954-ben kapta amúgy meg a Nobel-díjat. Nyilván ilyenkor az egész irodalmi munkásságát nézik, de legnagyobb szerepet amúgy az Öreg halász és a tenger című műve játszotta abban, hogy neki ítélték ezt a díjat 54-ben, ami tényleg amúgy egy mestermű, és szerintem sokan találkoztatok vele, akár már középiskolás korotokban is, amikor ez kötelező olvasmány volt. Az ő írós rutinjáról a legtöbbet egy 1958-ban készült interjúból tudtam kiszűrni. Ez a The Paris Review-nak készült interjú, és ez már 4 évvel a Nobel-díj megszerzés után volt, és ebből szedtem ki néhány kulcs mozdulatot, vagy kulcs gondolatot, amit Hemingway mondott az írásával kapcsolatban, ami alapján rekonstruálom Hemingway írós rutinját, vagy egy írós napját. Tehát Hemingway azt mondja: amikor egy könyvön vagy történeten dolgozom, minden reggel írok, amint csak lehet, pirkadat után. Ilyenkor senki sem zavar, hűvös vagy hideg van, és ahogy leülsz a munkához, az írás közben fokozatosan felmelegszel. Aztán pedig így folytatja. Elolvasod, amit előző nap írtál, és mivel mindig ott hagytad abba, ahol pontosan tudtad, mi következik, innen könnyen tovább lépsz. Írsz, amíg el nem jutsz egy pontra, ahol még van benned lendület, és tudod, mi történik ezután, és ott megállsz. Aztán próbálsz valahogy túlélni a következő napig, amikor újra nekiveselkedhetsz. Mondjuk reggel 6-kor kezdesz, és délig is eltarthat, de az is lehet, hogy már előbb befejezed. Amikor abba hagyod, egyszerre vagy teljesen üres, és mégsem. Inkább olyan, mintha elkezdtél volna újra megtelni. Pont úgy, mint amikor olyas valakivel szerelmeskedtél, akit igazán szeretsz. Semmi sem bánthat, semmi sem történhet, és semminek sincs igazán jelentősége egészen a következő napig, amíg újra csinálhatod. A várakozása nehéz, túlélni azt a napot 2 írás között. Szóval ezek alapján fogok elindulni én is ezzel a napi rutin kipróbálásával. Reggel korán kelek, elkezdem, elolvasom, amit előző nap írtam, tehát ma is fogok írni valamit azért, és egészen addig írok, amíg még van bennem lendület, tudom, mi fog jönni, de azt a történetszálat már nem fogom továbbfűzni, hogy következő nap legyen miből indulnom. Tartsatok velem, és nézzük meg, milyen is pontosan ez a rutin. Hello! 5:30 van, és jön fel a nap. Nem hazudok, tudtam volna még aludni, de tény is arra, hogy nagyon nagy a csönd, és nagyon nyugi, egy kicsit fúj a szél. De összességében azért elég jó a hangulat. Írós dolgok nálam, úgyhogy nézzük is meg, hogy sikerül ma alkotni.
Szóval azt az irányvonalat követtem, hogy először megírtam a reggeli ilyen naplózós gondolataimat, ez egy ilyen nagyon, nagyon szabad forma, szabályok nélküli villámírás igazából, ami a fejemben van, azt le is vetem a papírra, úgyhogy térjünk is rá a könyvre. Úgy gondolom, hogy az egyik legnehezebb része a könyvírásnak az az, hogy elfogad, hogy te most könyvet írsz, és komolyan vedd magadat, komolyan vedd az ötletedet. Ami tényleg egy bonthatni oroszlán része a feladatnak, azt hiszem. Vagy legalábbis nekem ez a legnehezebb része. A könyvírás második legnehezebb dolga, azon kívül, hogy nekiállsz, az az, hogy be is fejezed. Csak legyen kész. Legyen eleje, közepe, vége. Legyenek meg a fejezetek, és aztán neki lehet állni ezt, szerkeszteni, és jobbá tenni, és koherensebbé tenni. De első körben legyen meg, még mielőtt kiadód van. És ennek az egyik legfontosabb része, vagy a leggyümölcsözőbb része az az, hogyha minden nap írsz hozzá. Guilty. Én se teszem, sajnos. Ugyanitt nagyon szívesen fogadok mikrofon ötleteket, ami iPhone-nal kompatibilis. Hello! A packók. Na, de back to business. Ideje nekiállni a könyvnek, mielőtt elmegy az egész Hemingway-es Writing at First Light, a felkelő napfényénél írni. Szóval álljunk neki. I should have locked the gates. I should have thrown away the key. And I'll be fine with this, to be the end for you and me. Now you pour out of me, 'cause I've been under your spell. I flush it out to sea, and hope someday I can repel. Even if we wake the dead, you're causing all the troubles buried in my head. What was I supposed to do? Was barely standing when you fell. Időközben bekergetett a szél a legelőről, úgyhogy itt folytattam bent a belső udvarban az írást. Most olyan 9 óra felé jár az idő. Most már nem vagyok olyan álmos, de igen, azért ehhez hozzá kell szokni a könyvemhez, vagy a történetemhez, ahhoz azért írtam egy jó 500x szót. Valószínűleg nem fogom abból az egészet megtartani, de legalább haladtam, ami király. Tudtam volna írni hozzá, de inkább abba hagytam, hogy könnyebb legyen folytatni. Mert amúgy tényleg ez egy tök nagy akadály, hogy kiírod magadból a kiírandót, és amikor már nem tudod, hogy miről ír, akkor hagyod abba. És nagyon sokszor ez demotiváló, hogy mikor fogsz elé újra leülni, hogyha nem tudod, hogy miről ír, napokig gondolkodsz arról, hogy most mi legyen, így pedig tudom, hogy holnap egy hasonló lendülettel tudom folytatni, mert tudom, hogy mit akarok írni, sőt, már most nagyon le akartam írni, de nem tettem meg, úgyhogy ez egy nagyon jó gyakorlat, vagy nagyon jó praktika. Hemingway a napja többi részét azt nem töltötte írással, azt vallotta, hogy egy írónak is teljes életet kell élnie az íráson kívül is, úgyhogy most a délelőtt korra délután további részét én is ezzel fogom tölteni, délután pedig egy csomót olvasott, amit én is így fogok tenni. És este pedig majd jelentkezem, hogy Mizu.
délután van, megcsináltam mindent, amit a Szentírás megkövetelt, és arra gondoltam, hogy most megosztom már így a gondolataimat. Rutint pár napig kipróbálni, nyilván egy kicsit fals eredmények fognak születni, de úgy gondolom, hogy azért egy-két praktikát már így az első-második gyakorlat után lehet értékelni, hogy mennyire jön be, vagy mennyire nem jön be. Szóval, az első dolog a nap első fényével írni. Amúgy nem volt rossz, sőt, kifejezetten nyugis volt. Egy ilyen 8/10 adnék rá, amúgy tényleg nagyon szuper volt, hogy még így nyugi volt, nem volt bennem az, hogy valaki most oda fog hozzám jönni, vagy keresni fognak telefonon, szóval az a része szuper volt. A koránkelési része az, hát nem tudom, nekem még azért erősen ott az elején elég kótyagos volt a fejem, de tény is valahogy nem sokat pihentem mostanában, szóval lehet, hogy ez is közrejátszott. Viszont ez a nyugi, ez tényleg jó volt. A következő az volt, hogy az előző alkalommal írtakat átolvasni, kicsit átírni és úgy folytatni. Nekem ez egy 7/10-es élmény volt. Nagyon jó volt friss szemmel ránézni az előző napra, ami viszont nem volt annyira jó, az, hogy kicsit befeszültem tőle. Mert elkezdtem látni a hibákat, és ettől egy picit úgy éreztem, hogy az, amit tegnap abba hagytam, és ma szeretnék folytatni, vajon abban is ilyen sok hiba lesz, vagy az is ennyire nem lesz koherens? És ez egy picit vett a lendületemből, hogy úristen, erre jobban kell figyelnem, vagy ilyesmi. Itt nekem egy kicsit jobban bevált az, amit szoktam, hogy amikor már jó sokat írtam hozzá, akkor egybe átnézek, hogy mondjuk egy fejezetet megírtam, és azt nézem át egybe, mint hogy minden nap újra nézzem. Viszont az tény is való, hogy utána a lendület, tehát hogy utána jobban fel tudtam venni a fonalat, hogy hol is hagytam abba, vagy mi is volt az a hangulat, amiben éppen voltam, vagy amit éppen akartam ábrázolni. Szóval ilyen szempontból nem volt rossz. Mindegyik dolog amúgy hasznos volt, csak nem egyforma szinten. Akkor a következő az, hogy akkor abba hagyni, amikor így még tudod, hogy mi van. Na ez 10/10-es nekem. Nem is értem, hogy eddig miért nem csináltam, mert annyira alapvető lenne. Szóval igen, hagyd abba akkor, amikor még tudod, hogy mit akarsz írni, mert utána 1000-szer könnyebben fog menni másnap felvenni megint a szálat. Úgyhogy ez abszolút beépült mindenhova. Ne addig írja, még már nem tudod, hogy miről írj. Ez talán kicsit még a rutinhoz is hozzákapcsolódik. Nagyon nehéz, hogy kreatív rutin, művészet rutin, valamilyen olyan alkotás, ami nem feltétlenül egy ilyen nagyon számszerű, nagyon mechanikus, hogyan tudnánk azt rutinszerűvé tenni. De tény is való, hogy ez a fajta tudatosság benne, hogy valamilyen szinten előre látod, hogy mi az, amit még le tudnál írni, és tudod, hogy utána már nem biztos, hogy van miről írnod, arra ez egy tökéletes megoldás, és tudom, hogy ez kicsit olyan, mint hogyha elvenne a dolog éléből, vagy elvenne ebből a művészi önkifejeződésből. Nem feltétlenül fog elvenni a művészi értékéből az, hogyha tervezett a dolog, és nem pedig a lelked éppen akkori hatalmas kivetülésének a dolga mindig. Mert vannak ilyen lelki szupernovák, mondjuk 2 havonta egyszer, de valóban ez a rutinja, ez 1000-szer értékesebb, mint az a nagyon rendezetlen időszakonként jövő. Igen, és az utolsó kritérium, amit pedig majdnem elfelejtettem, az, hogy miután leírtam mindent a délelőtt folyamán, utána nem foglalkozok az írással, max olvasok. Ez is amúgy szuper volt, erre egy ilyen 9/10-et adnék. Jól esett, hogy egy ilyen nagy, számomra legalábbis nagy írótól azt tudom hallani, hogy nem kell ezzel élni, vagy nem kell ezt ki és belélegezni a nap minden egyes percében, és kicsit kontraproduktív, vagy nem is tudom, hogy pont, hogy produktív, vagy nem tudom, proproduktív, hogy ettől többet gondolkodtam az íráson, főleg azért, mert úgy hagytam abba, hogy még tudtam volna írni, és akkor így pörögtek a fejemben a dolgok. Tényleg igaz volt az, amit írt Hemingway, hogy nehéz túlélni az egyik írástól a másik írás napjáig, miután az egész olyan volt, mint hogyha a legnagyobb szerelmeddel lettél volna együtt, és hogy ez mennyire abban hagy, abban a mentalitásban, hogy alig várom a következő alkalmat. Szóval ez is nagyon jó volt, kicsit levette rólam a nyomást, hogy nekem ezt 0-24 kell űznöm,
kaptam ilyen engedélyt rá, hogy ne ez legyen, de közben meg pont emiatt valahogy tudtam tök nyugodtan tervezni tovább mentálisan az egészet, és tényleg alig vártam, hogy jöjjön a következő nap. Összességében amúgy én egy 9/10-et adnék erre a rutinra. Látom benne azt a rendszert, ami Hemingway-t oda emelte, ahol van. Mert nyilván nem csak ez emelte oda Hemingway-t, ahol van, de látom, hogy ez a fajta tudatosság, ez a fajta elköteleződés nagyon, nagyon precíz és nagyon jó. Szóval összességében nagyon boldog vagyok, hogy kipróbáltam ezt a rutint, nagyon sokat tanultam belőle, és fixen vannak dolgok, amiket tényleg el is viszek. Reklám, mielőtt abba hagyom a videót. Elindítottam egy hírlevelet, amit a izgi, Szépi Kék a neve, majd rakok be ide egy linket, amin fel tudtok iratkozni, vagy megnézhetitek az eddig kiküldött leveleket is. Ez egy ilyen substack-es dolog, és igazából az a lényege, hogy szeretném egy kicsit jobban írásban is dokumentálni azt a fajta tudatos és fenntartható és ilyen puha életet, amit megpróbálok most magamnak kialakítani, illetve összegyűjtök még minden hírlevél végére egy csokor jó hírt, ami történt a világban, mert úgy érzem, hogy ettől egy kicsit eltávolodtunk, és nagyon, nagyon világvége hangulat van mostanában, és nagyon erősen ez is jön, legalábbis az én feedemből, meg úgy amúgy az összes ilyen hírportálról, és úgy érzem, hogy nagyobb fókuszt kap az, hogy mi az a rossz, ami történik a világban, miközben azért vannak jó dolgok is, úgyhogy ezt szeretném egy kicsit közelebb hozni hozzátok. Szóval, hogyha érdekel, nem muszáj feliratkoznotok minden elérhető feliratkozás nélkül is, de hogyha úgy érzitek, hogy kényelmesebb nektek, hogy a postaládátokban elétek tolom, akkor király. Illetve, hogyha tetszett ez a videó, és szeretnétek többet, akkor iratkozzatok föl a csatornámra, és írjátok meg kommentben, hogy nektek hogy ment volna ez a rutin, mi az, ami tetszett belőle, és hogy van-e olyan ember, akinek a rutinját szívesen megnéznétek, hogy kipróbálom. Úgyhogy érezzétek jól magatokat, írjatok sokat, még akkor is, hogyha nem könyvet írtok, és találkozunk a Kövi Vidinél. Köszi, hogy itt vagytok, sziasztok!